Gondolkoztál már azon, hogy vajon milyen lesz a jövő? Hogyan formálják át a világot a mai fiatalok? A korosztály, amellyel ma rengetegen foglalkoznak, az alfa generáció. De mi is valójában az alfa generáció? Mennyit tudunk róluk? És vajon kell aggódnunk a jövőnket illetően? Az alfa generáció a 2005 után születettek korosztálya, más néven a digitális őslakosok. A Föld népességének 1/4 teszik ki, és napról napra 2,5 millióval gyarapszik a számuk. Ők már úgy tapasztalják meg a világot, hogy természetes, hogy mindenkinek van mobiltelefonja, televíziója, és a világ bármely pontján találnak wifi zónát. De hogyan is kezdődött mindez? Az alfa generáció előtt Z, Y, X, BB és B generációkat különböztetünk meg. Nézzünk pár példát, hogy hogyan változtak meg az idők során az életcélok, az értékrendek és a kommunikáció a generációk között. A B és BB generáció legfőbb törekvése a saját ház birtoklása volt. Ebben az időszakban a munka életre szólt, így mindenkinek megfontoltan kellett szakmát választani, vagy sok esetben folytatni a családi vállalkozást. Az emberek szinte kizárólag csak személyesen beszéltek, illetve ha erre nem volt lehetőség, akkor postán feladott levélben vagy vezetékes telefonon közölték mondani valójukat. Az X generáció a jelenkori munkavállalók jelentős része, a mai kamaszok szülei. A legtöbb változást a személyi számítógép okozta, melynek hatására előtérbe került a karrier, mint életcél, de ezzel együtt a munka-család egyensúly probléma is. Az űrkutatásban elért eredmények pedig bebizonyították, hogy az emberiség számára nincs lehetetlen. A határ a csillagos ég. Következik a fiatal felnőtt korosztály, az Y generáció. A fejlődés új tempót vett, az új technológiák hatványozódtak. Ennek köszönhetően korábban el nem képzelt lehetőségek nyíltak meg az emberek előtt. Mobiltelefon, internet, majd közösségi oldalak, okostelefonok és tabletek. Az egyre gyorsuló információ pedig elősegítette ezek beépülését a mindennapi életbe. A Z generációval már átléptünk a digitális korba. Ők úgymond az alfák előfutárjai. Hasonló tulajdonságokkal rendelkeznek, ezért együtt is beszélhetünk róluk. Már egészen fiatal kortól az életük részei az okoskütyük, a tévé, a számítógép és az internet, így ők maguk is gyorsabb kommunikációra lettek képesek a digitális világban. Kutatások bizonyították, hogy chat beszélgetéseikben sokkal több érzelmet, hangulatot képesek közölni, mint a szüleik generációja. Ám ezek a képességek csak a személyes beszélgetések hátrányára születhettek meg. Nézzük meg, hogy egy felmérésen hogyan vélekedtek ezekről az alfa generációsok. Mennyi időt töltötök naponta képernyő előtt? A képernyő előtt töltött idő változó. Némely szülő jobban korlátozza ebben a gyermekét, mások viszont kevésbé, így átlagosan 2-3 órával számolhatunk. Azonban összehasonlítva saját tévézési szokásainkat 10 éves korunkban, ezek a számok elképzelhetetlennek tűnnek. Szerinted jó hatással van az emberekre, hogy már szinte mindenkinek van okostelefonja? Kimondhatjuk, hogy ennyi idős korban már érzik a negatív hatásait is a digitális világnak, ami nem rossz, habár vannak alattomosabb problémák, amire külön nem hívják fel a figyelmünket. Ezek közé tartozik a Google hatás, miszerint nem támaszkodunk a már meglévő tudásunkra, mert azt hisszük, mindent megtalálunk az interneten. Például, ha két felnőtt a nyugati világban találkozik, biztosak lehetünk abban, hogy tudni fogják, hol van Barcelona, ki volt Shakespeare és Napóleon. De elképzelhetjük, hogy a jövőben az emberek annyira hozzászoknak a referenciák külső beszerzéséhez, hogy már semmilyen tényt nem rögzítenek magukban, nemhogy képesek lennének arra, hogy kontextusba helyezzék, felmérjék a fontosságukat és megértsék őket. A digitális világban tehát nagyon könnyű célt tévesztenünk, és azt mondanunk, muszáj haladni a korral. Valóban muszáj. De érdemes végig gondolnunk, hogy ez mit is jelent, ha már tudjuk, a jövő elitje azok közül kerül majd ki, akik képesek lesznek majd olvasni, tanulni és megérteni dolgokat, majd kitartó és valódi figyelemmel dolgozni. A fiatal digitális generációk ebben a világban élnek, és ezen farkas törvények között kellene megindulniuk saját felnőtt életük felé. Ha most azt mondjuk, ez nem könnyű, akkor csillámporozzuk a helyzetet. Mert a valóság az, hogy néha kétségbeejtően nehéz.